Jakari, jakari, a bátor kis indián, száguldozik Kónilován. Szia bátyus, helyzet? Legyél meg! Irány Bodak! Ma egy útvízkezelést fogok oldani. A vízben volt vas, mangán, ammónia és zavarosság. Ezt a 4 dolgot fogom ma oldani, illetve egy kicsit magas volt a vízkeménység, de igazából nem az volt a fő probléma. Ez egy kentház lesz, csapassuk! A szerelés után keménységmérővel ellenőrzöm a rendszert, majd készen áll az átadásra. Ne felejts el lájkolni és követni még több ilyen tartalomért, kérdésed van, írd kommentet, találkozunk a következő videóban.